Sziasztok! Meghoztam nektek a 15. nap gyakorlatát, mert az előző videóban volt a 13. és a 14. A 14. az lényegében a 13. gyakorlatnak a variációja volt, a nehezített változata. Most megint egy nagyon hatékony, nagyon jó gyakorlatot hoztam nektek. Egyébként a legtöbbet már kismamaként is végezhetitek, többek között ezt is. Térdelésben leszünk, itt arra figyelsz, hogy a medencédet billented magad alá, húzod be a hasad, combjait pedig csípőd alatt vannak, függőlegesen, és az egyik lábadat kiteszed oldalra, tarkón a kéz, nyitod a mellkat, zárod a lapockát, válladat leszorítod, fejtetővel nyújtózol fölfelé, és leengeded magad, és vissza. Leenged, és vissza. Szépen izomból koordináltan, közben húzod be a hasad. Itt kell érezni az oldaladba, hogy dolgozol, ha jól csinálod. Jó, szépen a könyöködet ne engedd előre, ne essen be a vállad, hanem szépen végignyisd a mellkasadat oldalra és vissza. Jó, ez a 15. nap feladata, jó gyakorlást hozzá, egészségetek!